legutóbb a Total Dráma a Sziget fellázadban. Versenyzőink kincsvadászatra indultak. A kincs Gwen volt és Sam. Cameron titkolni próbált az Zoe elől Mike hasadt személyiségét, de Scott előtt elszólta magát. Titoktartásból jeles Borogboy. Dakota kissé túlzásba vitte a veszélyes hulladékot, és átalakult Dakota Zoe-dá. De mivel Scott megszerezte a sérthetetlenséget, Dakota került a katapultra. Adios, mutante! Ki repül legközelebb? Milyen sérülés szenved előtte? Választ kaptok erre és más kérdésekre nálunk helyben a Total Dráma a Sziget fellázadban! Király a tábor, a hely sirály, a kajakáz, de az se fáj. Ha az a kérdés, hogy mi lennék, már habozás nélkül felelnék. Vár, engem is vár a hírnév. Ragyog a nap és hűs a víz, így soha másban meg nem víz. Nem kell magad senkinek kiadni, utolsónak lenni. Mert vár, engem is vár a hírnév. Total Dráma, a Sziget fellázad. Jó reggelt, versenyzők! Ma különleges napra virrattunk. Focizni fogunk. Kávézunk. Medvére vadászunk. Nem. Egyszerűsödünk, nincs többé patkány, nincs többé féreg. Mostantól minden srác, csaj és Cameron egy maga küzd. Egyedül, na végre. A csapatkodás már csípte a szemem. Bár villám hasznossá vált, egy ideig még megtartanám. Hadd gyengüljenek a többiek. Séf, dobja le izomból! Egy nagy betonkockával! Maradt belőle elég, hogy emlékművet emeljek magamnak. Úgy hívják... McLean-hegy! Mostantól egy szűkös kis kunyhóban szoronghattok. De az összes cuccunk ott volt. Igaz, és mert jó fej vagyok és nem szívtelen, segítek kihozni. Egy McLean-féle jégcsákány. Gyerekméret... Munkára! Csók a családnak! Séf! Mák, hogy nem a mi kunyhónk volt. Egy pont a srác csapatnak. Hé, Joe! Most, hogy ugrott a csapat, ha ésszel akarod ötvözni az erőt, egyességre juthatnánk. Nem rossz csirkeláb, de már megvan a hátvédem. Együtt simán eljutunk a döntőig. 205, 6, 7, 8, 10, 9. Nem már, kérem vissza a ruháim. Hé, Zoe, lehet, hogy nagy, de találtam plusz egy pár bakancsot, ha kell. Jaj, Mike, olyan helyes vagy. Főleg, mikor nem játszod azokat a vad szerepeket. Megvagy! Na hát, életet is tudsz menteni. Nem tudom, hányszor mentette meg az írhámat. Mike, ha épp nézed ezt, az írhám meg én, köszönjük! Hoppá, nolám-nolám, hasat Mike a lányok kedvencének hiszi magát. Budjad, balfék! Scott! Senkinek nem beszélhetsz Mike hasat személyiségéről. Én is csak bizalmas orvos-beteg viszonylatban értesültem róla, amúgy pedig képes uralni. Igazán? Igen, habár némelyiket nehezebben. Ahányszor lejön az inge, Vito villog. De nem mondd el senkinek! Kérlek! Lazíts, burok! Én nem tépem a számat, azt te szoktad! Képtelen vagyok titkokat őrizni! Indul a mandula! Szóval, az a lényeg, hogy elkapjuk és tönkre vágjuk. És hogy példát mutassak, behívtam a Total Dráma kedvenc visszaesőjét!
Duncant! Duncan lóg nekem némi idővel, amiért kiszállt a világturnéból, szóval lesz itt egy bazi fájdalmas bemutató, csak neki. Fordulj fel, McLean! Nem, az a te dolgod. Jöhet a törj és zúzz! A konyhában valahol elrejtettünk 6 kulcsot a séf díjnyertes gokártyaihoz. Némelyik megy, mint a parancsolat. Mások nem annyira. Chris, ne adja ki a gokartyaimat! Össze fogják törni! Igen, és ettől nő a nézettségünk. Bemutató, Duncan! Séf, adjon neki kimenőt mára. Csákán csokig! Na jó, erre azért számíthattam volna. Hágass ide! Segítesz megnyerni a mai versenyt, és nem mondom el az igazat Zoe-nak a te fura szerepeidről. Honnan tudsz te róluk? Bocsi. Scott! Pont neki kellett megtudni. Talán magam mondhatnám meg Zoe-nak. Mármint jó arc, elbír a hasad személyiséggel, nem? Nem fog eszelős torszülöttnek nézni, igaz? Igaz? Dehogy! És tröttyös halagamból meg Miss Canada lesz! Így lettem én, Miss Canada! Versenyzők, irány a lenyúlás és a legyalulás! Már is! Oxi, egy kulcs. Hova is rejtenék, Chris? So, kész vagy, új bajtárs? Készre születtem! Itt nincs kulcs. Na jó, ez legalább nem veszélyes feladat. Biztos itt lesz a kulcs. Magyaró, fokozzuk az energiát. Mike, kinyitnád a takarító szekrényt? Majd, ha fagy! Ó, oh, Zoe! Ah, jó! Hű, iszonyú seprűk! Nem, nincs benne kulcs. Azt hiszem, találtam valamit. Hé! Hey! Zoe! Segítenél? Oh, Mike! Nézd át a szemetet! Rögvest! Mike! Oké, vágom, hogy mind a Milláért gürcölünk, de cserben hagy, hogy Scott-tal legyen! Mi járhat a fejében? Joe, egy megvan! A srác banda a nyerő! Hé! Üzampofa most se érti. A főnököt kell fényezni, és én vagyok a főnök. Tehát engem kell fényezni. Meg lehet, hogy többé nem veszem semmi hasznát. Add ide a kulcsot! Puszi! Oh, yeah! Oh. Bingo! Oh. Ja, van egy aranykulcs. A szemétben találtam. Át kell adnod nekem. Ah, ne csináld! Oh, Zoe! Ah. Örülök, hogy zsarolhattál. Oh. Hagyta, hogy szétszedjék a konyhát! Figyeljen! Tudja, mennyi idő lesz rendbe tenni! Öregem, másik anyától való testvérem, nyugi, semmi gáz. Látja, kapott egy új felmosót. Kezdődik a feladat második része. A nagy autóverseny. Mind kaptatok egy festékszórót és a sziget GPS térképét. A feladat? Körbehajtani az egész szigeten, és elsőként graffitizni 3 helyen. A Baljós katasztrófa szikláján, az elátkozott erdő kísértett fáján, és az óriás totemoszlop legtetején. Ó, oh, és a gokártok? El kell csenni őket. A séftől. Aki elsőként végez a hely megjelöléssel, védettséget szerez, és kiválaszthatja, kit küldjünk haza. Rendben. És right! A séf halára bámul minket. Nagy dolog. Senki se nyúl a holmimhoz. Senki! Lézermókusok!
Bírom, amikor a séf dühbe gurul. Ti nem? Ki éli túl a dühét? Kiderül a szünet után. Nálunk a Total Dráma a Sziget fellázadban! Game over! Ti velem jöttök! A hajamat ne! Zoe! Mike, fedezd, míg lenyúlok egy kocsit. Ne szórakozz vel! Rendítsek! Jaj! Au! Előzöllöttek, és marják a mogyorom! Ez kéne! Utcu neki! Mi a... Most először kormányozhatok! Aranykulcs, aranykocsi, ez a diadal receptje! Nyerek be! Hé, ez nem ér! Hát nem tudom, szerintem ezt érdemelted. Add vissza a kulcsomat! Hé, vegyél vissza, itt nincs kocsi lenyúlás! Különösen a nyamvattaktól! Vigyél a célvonalig! Mozogj már, csiga! Tűzünk! Muszáj bottal piszkálnod! Nem biztos. Ezt nem teheti! Soha! Villámot nem kaszlizzák! Panaszkodj az őrségnek! Első helyszín, első jelölés. Igen! Hajrá, Zoe csapat! Szép volt, Zoe! Kösz! Hajrá, Cameron! Milyen jel? Te várj itt! Én nyomom előbb! Hűkem! De nem kellene... Nem kellene... Jól van, már jövök! Mi? Mi volt ez? Intézd el, izompofa! Nem szúrnak ki villámmal! Fogd be! Tervet kéne szőni! Boldogulsz a náccsal! Könnyedé! Mi lesz vele? Hagyd az uszonypofát nekem! Kettő kész, és én vagyok az élem! Mike, nézd meg, nincs-e veszély? Jó! Ez a legjobb zsarolásom! Hoppari! Klassz! Ami a cápát illeti! Jó baka voltál! Cápa csali! Kicsi kocsi! Most ne adj cserben! Csó, hátrahagyott! Szándékosan! Utolérem és laposra velem a hazug képét! Ne csócsád már a seggem! Elviszlek Scotthoz! Húzz, villámcsapat! Figyelem! A három helyszín nem volt elég, ezért megfejeltem még egyel. Nem is kicsivel, az egész hegyoldallal, pontosan a sziget közepén. Na, lehet festeni, és nem kell spórolni a festékkel. McLean kiszáll! McLean kiszáll! Senki se nyúl a holmimhoz! Senki! Káprázatos! Miért vagy még itt, burokfej? Ez verseny, nem rajzóra! Az első a csúcson! Gyerünk! Még két darab szín, és én nyertem! Mike, tarts bakot! Ne neki segíts, hanem magadnak! Azon vagyok! Ez neked! Viszont! Segítség! Bukta! Zoe, tarts ki! Kéne egy fúvar az utolsó színhelyre? Vidd el magad! Segítek Zoe-nak! Nekem 8. Elvitetem magam valaki mással! Holly, tesó, láttad emberi? Persze! Vigyél el, és oda vezetlek! Oxi, tesó! Mike! Mike!
Ha nem tudnám jobban, azt hinném, hogy ez a szaktisztára tesztoszteron! Ezt kap ki, Ancsi! Hoppá! Nem bírom! Tovább! Jé, klassz! Az oszlop csúcsa! Köszi, Zoe! Hagyd! Lepofozom Mike-ot, vagy Vito-t, vagy akárhogy is hívják! Vito-t! Jaj, ne! Közbe kell lépnem! A verseny hevében megfeledkeztem Mike-ról. Jó barátnak lenni nehezebb, mint hittem. És a nagy autóverseny győztese nem más, mint... Van itt valaki? Megyek az utolsó helyszínre, amit pluszba adtál hozzá! Milyen plusz helyszínre? A McLean hegyre! Duncan! Ez a Duncan egy elvetemült csávó! Gyerünk! Le kell fújnunk a versenyt kivételes gyorsasággal! Jaj! Na, ász, itt vagyunk! Hol a moha? Éppen itt! Mike! Köztünk! Vége! Mindennek! Ha bár még el se kezdődött te! Zoe? Hol vagyok? Öcsé, mind az agyadban lazulunk. Ez a tudatalatti, te szalámi fej! Ideje, hogy megmutassuk neked, ki a góri! Ja, ez a tök keresztbe tesz nekem a nőknél. Én vagyok a hibás! Ti szúrjátok el az életemet, a mindenit! De most visszavágok! A hasad személyiségei harcolnak az irányításért. Hasad személyisége van? Miért nem tudom befogni? Hé, hallasz engem? Mike! Betelt a pohár! Én vagyok a főnök, mától kezdve! Kész, így mindjárt más. Mostantól új parancsnok kerül az agyba. Én! Mike! Minden oké! Az nem kifejezés! Én győztem! Nem tudom, hogy történt, de valahol észleltem, hogy Zoe kiállt. És a gondolat, hogy elszúrom az esélyem az egyetlen klassz csajnál, teljesen kikészített. Zoe, figyelj! A szerepeim, az nem csak színészet, nekem hasadt a személyiségem. Igen, tudom. Cameron mondta. Bocsika! Nekem kellett volna, de féltem, hogy lökötnek tartanál, de az igazi énem igazán bír. Nagyon. Ne viccelj! Bukom a gyagyákra, és sose láttam nálad édesebbet. A több személyiség több cukipofát jelent. Egy pont Scott mesternek. Mi nem lesz a nyerő? Biba-biba-biba-biba-bum! Az arcom! A gyönyörű 15 méteres beton arcom! Muszáj volt megállni léért, mi? Chris, leadnám a voksomat! Joe, húz, sunyiba! Nem, nem te voksolsz! Mi? Hiszen bedőltél Duncan trükkjének! Már bocsánat, nem én voltam! Ez viszont... Hát ez én voltam. Az igazi végső helyszín a totemoszlop volt. Így a védettség és a voksolási jog azt illeti, aki ott lett az első. Scottot! Ász! Scott, azt iktatsz ki, akit csak akarsz. Nyomd ki villámot! Ne! Jot küld haza, áruló! Apa, cuka, fundaluk, kit kéne zavarnunk? Mike-ot! Kösz, hogy a győzelembe vontattál. A vereség toxikus májvacukra a tiéd. Nos, Mike, jó volt megismerni téged, meg a három havert. Vagy négy volt? Nehéz számon tartani. Oh,
Pedig végre kezdtünk megismerkedni. Adnék valami emlékeztetőt. Ez gyönyörű. Bár többet lehetünk volna együtt. Hát, talán még futja egy búcsúcsókra. Vagy nem. Kikerül még katapultra? Milyen megalázó feladatokat ötöltem ki? És hol emelek magamnak ismét emlékművet? Kiderül legközelebb a Totál Dráma a Sziget fellázatban!